képviselői percein következnek. Ezúttal szeretettel köszöntöm a műsorban Kovács István önkormányzati képviselő urat. Köszönöm, hogy eljött hozzánk. Köszönöm szépen a meghívást. Kezdjük a körzet híreivel a beszélgetést. Vannak esetleg fejlemények, akár utak, járták tekintetében? Hát a 9-es válaszkörzetben Nagytétény egyik részén, hát örömmel állíthatom, hogy minden zajlik a maga útján. Hála az önkormányzatnak és az ott dolgozóknak. Hát van egy-két járdafelújítás, egy kis aszfaltozás, de az idő, ugye mint a bürokrácia, stb. Tehát azok mennek szép sorba. Tulajdonképpen a 9-es körzete minden rendben van. A tervezett fejlesztések, beruházások akkor ezek szerint meg fognak a közeljövőben, a jövőben valósulni? Igen, úgy néz ki, hogy minden a kerékvágásban van, és csak mondom az idő az, ami augusztusig szerintem minden le fog zárulni, ami idáig belecsaptak a kivitelezésbe. Már többször szóba került itt a stúdiónkban is, hogy nem csak önkormányzati képviselő, hanem a Környezet és Közrendvédelmi Bizottság elnökeként is tevékenykedik. Ehhez kapcsolódva egy picit érintsük a kerületnek a közlekedését, hiszen hogyha Nagytétényt nézzük, akkor elsődlegesen gondolom az M0-ás lezárás érinti a lakókat, az ott élőket, de hát most Budafokon is zajlik útfelújítás, nem is akármilyen, hiszen lezárták a Kossuth-Lajos utcát. Önök ott Nagytétényben ebből mi az, amit érezhetnek, egyáltalán a nullásból mi az, amit éreznek? Hát mi Nagytétényben mindent érzünk, ami közlekedéssel kapcsolatos, ugye az agglomerációból ott lépnek be először ugye az autósok. Hát igen, most ugye a nullás hidat megint újítják, vagy helyrehozzák, vagy most nem tudom, hogy fogalmazzak. Hála Istennek elkezdődött a Kossuth-Lajos utca felújítása. Ugye ebből az következik, hogy a Mária Terézia utcát ugye kétirányosították. Rózsakert alatt található dupla körforgalom. Aki Budafok-Tétényi lakos tudja jól, hogy az szinte délután meg reggeli órákban hát megközelíthető, csak idő kell hozzá. Ezért ugye itt a maga megnövekedett forgalom azt vonza maga után, hogy aki itt helybéli lakos, az pontosan tudja jól a kerülő utakat. Ez általában, amikor bejövünk ugye a Lányka úti felüljárótól, akkor ha el akarok jutni én is Téténybe, vagy el szeretnénk jutni Téténybe, ugye hát nem nagyon arra szolgatok én ott a Nagytétényi úton, hanem följövök ugye Budafok felsőváros, és akkor úgy itt a hátsó utakon. Itt szeretném az autósok figyelmét arra fölhívni, hogy itt most már fokozottan kell figyelni. Megnövekednek ezekbe a kis utcákba a forgalmak. Ezekbe a kis utcákba a gyerekek megszokták, hogy szünidő van, labdázhatnak, rollerezhetnek, biciklizhetnek. Nagyon sok a jobbkezes utca, amit aztán, hogyha elismerettel rendelkező, akkor ő tudja, hogy jobbkezes, ha nem, akkor ugye átszágúdozik rajta. Tehát itt az autósok figyelmét szeretném arra fölhívni, hogy fokozottan óvatossággal közelítsék meg ezeket az utcákat, mert nagyon balesetveszélyes. Ugye múltkori adásban említettük ugye a fiatalokat, hogy kiszabadultak, és akkor most bicikliznek. Ez az egyik dolog. A másik dologra szeretném felhívni a figyelmet, hogy ugye azért itt az autós társadalomban vannak némi súlódások néha, ezt mindenki tudja, aki autóval közlekedik. Természetesen én se szeretek dugóba állni, bepufátlankodnak, bejönnek elém, letolnak, stb. Szerintem egy kis toleranciát vigyünk ebbe a dologba, mindenki ideges, meleg van, haza akar érni. Egy szóval figyeljünk egymásra, vigyázzunk egymásra. Ez egy két és fél hónapos időszak lesz, remélem. Ami ezt akadályozza itt a forgalmat, hogy újra helyrerázódjon. Én annyit tudok javasolni, hogy egy kis türelem, és akkor semmi baj nem lesz. Van türelem? Hát részemről van, mert én nagyon sokat autózom, és mondjuk én a dugóba állok, tehát mondjuk szerintem nincs olyan dolog, ami két percet csúszik, az nem ér rá. Én úgy gondolom, hogy a legnagyobb veszély azt jelenti, hogy a kis utcákon megnövekedik a forgalom. És ott is azt kérem a helyi autósoktól, Budafok-Tétén, akkor itt ne nyomják neki, tehát haza fognak érni, inkább lassabban, mint gyorsabban álljak az útszélén, mert valami baj történt. Ahogy ön is említette, az előző adásunkban már előkerült a nyár, a vakáció, hogy ez milyen hatással van a fiatalokra, és hogy tényleg fokozottan kell ügyelni akár ugye az utakon. És egy picit most a másik oldaláról beszéljünk, ugye nyáron megy mindenki általában szabadságra, ott hagyjuk üresen a házat, a lakást, akár 8-10 napra elutazunk.
mitévők legyünk, hogyan hagyjuk ott a házat, a lakást, szóljunk esetleg szomszédnak, rokonnak. Igen, ugye végre megnyitott az ország, Európa, mindenki utazhat, hol így, hol úgy. Igen, nagyon sokan elutaznak, ugye halljuk a hírekből is, hogy határátkelőkön órákat kell várni. Én lehet, hogy egy kicsit elcsépelt ez a monológ, amit itt fogok mondani, de én úgy gondolom, hogy amikor az ember ugye kicsit, főleg egy év után, hogy be voltunk zárva, kicsit föl van spanolva, hogy na, akkor utazunk, és egy hét mondjuk Horvátország tengerpart, akkor nem is gondol ilyenekre. Igen, én arra szeretném fölhívni a figyelmet, hogy mióta a világ meg két nap zsiványok vannak, tehát lesznek is, erre oda kell figyelnünk. Legegyszerűbb az, hogyha ha jóban vagyunk a szomszédunkkal, ugye megkérjük, hogy amikor kuka nap van, úgymond kihúzza a kukát, előtte éjszaka beviszi, délelőtt, délután a postaládákból a postát, az újságokat kivenni, Isten bocsán, még mondjuk egy-két redőnyt megmozgatni, hogy ugye ne legyen annyira feltűnő, hogy nincsenek otthon mondjuk egy hétig, két hétig az ott lakók. Még arra is szeretném fölhívni a figyelmet, hogy ezt mindig el szoktam mondani, amikor közrendvédelemről beszélgetünk, hogyha valami gyanúsat látunk, autót például, mert ugye ők avval jönnek, akik nem jó szándékkal jönnek, ha egy rendszámot le tudunk írni. Tehát ne azt nézzük meg, hogy milyen autó volt, hanem egy rendszámot nézzünk hozzá, fölírjuk, Isten bocsánat, le lehet adni a rendőrségnek, hogy akkor már ez egy gyanús mozgású autó volt, soha nem láttuk itt a környékben, de már kétszer-háromszor elgurult itt szép lassan, hárman ültek benne, ketten, most az teljesen irreveláns, de egy rendszámot a rendőrség fele tudjunk adni, és akkor ők tudnak intézkedni az ügyben, hogy végül is mi ez a lassú járat bizonyos részeken a kerületben. Ugye a rendőrség is minden évben talán kiad egy ilyen közleményt, hogy mi az, amire érdemes figyelni, hogyha tényleg hosszabb időre elhagyjuk az otthonainkat. És a másik része, amire mindig felhívják a figyelmet, az az, hogy ne posztoljuk ki akár a közösségi médiában rögtön, hogy mi elutazunk, és akár valaki azt is, hogy hány napra, mert talán ez is egy ilyen veszélyforrás lehet. Mit gondolsz? Hát én azt gondolom, hogy igen, ez egy nagy veszélyforrás egyébként. Ez a Facebook világában élünk, kiposztoljuk, nagyon jól néz ki, barátok irigykednek, jól érezzük magukat. Természetesen ez ha úgy nevezhetem, nem bűncselekmény, hogy megosztom az ismerőseimmel, hogy éppen én jól érzem magam, de ennek a másik veszélye, ahogy tetszett mondani, hogy igen, akkor már ott a Facebook bejegyzésekkel lehet látni, hogy nincs otthon senki, elutaztak egy hétre, mit tudom én, szigetekre utaztak, akkor biztos nem három napra mentek, vagy csak a Szászalmatai strandra. Tehát igen, ennek van veszélye, veszélyforrása. Én is azt mondom, hogy ezt úgy előzhetjük meg, hogyha megkérünk valakit, barátot, szomszédot, hogy közben ezt, amiről az előbb beszéltünk, hogy ezek legyenek megcsinálva, és akkor ott már elgondolkoznak, hogy biztos elutaztak, vagy csak rosszul nézték a Facebookot. Köszönjük szépen a tanácsokat, köszönjük. Kérem szépen.